Vörös Marti Mihály, a Vén cigány. Húzd rá, cigány, megittad az árát. Ne lógasd a lábadat hiába. Mit ér a gond kenyéren és vizen? Tölts hozzá bort a rideg kupába. Mindig így volt a világi élet. Egyszer fázott, másszor lánggal égett. Húzd, ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár, tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal! Véred forjon, mint az örvény árja, rendüljön meg a velő agyadban. Szemed égjen, mint az üstökös láng, húrod zengjen, vésztél szilajaban is, keményen, mint a jégverése. Oda lett az emberek vetése. Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár... Tele búval, borral, húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. Tanulj dalt az engő zivatartól, mint nyög, ordít, jajgat, sír és bömböl. Fákat tép ki és hajókat törd el. Életet folyt, vadat és embert öl. Háború van most a nagyvilágban. Isten sírja reszket a szent homban. Húzd, ki tudja, meddig húzhatod. Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár, tele búval, borral, húzd rá, cigány! Ne gondolj a gonddal! Kié volt ez elfojtott sóhajtás? Mi üvölt sír-e vadrohanatban? Kidörömböl az égbolt az atyán? Mi zokog, mint malom a pokolban? Hulló angyal, tört szív, őrült lélek? Vert hadak vagy vakverő remények? Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár, tele búval, borra, húzd rá, cigány! Ne gondolj a gonddal! Mintha újra hallanánk a pusztán a lázadt ember vadkeserveit, gyilkos testvér botja zuhanását, s az első árvák sírbeszédeit, a keselynek szárnyasattogását, Prometeusz halhatatlan kínját, húzd, ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűt vonóbul bot, szív és pohár tele búval, borral, húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal, a vakcsillag ez a nyomorú föld, hadd forogjon keserű levében, s annyi bűn szents ábrándok dühétől tisztuljon meg a vihar hevében is, hadd jöjjön el Noé bárkája, mely egy új világot zár magába, húzd! Ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűt vonóbul bot, szív és pohár tele búval, borról, húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal, húzd! De mégsem. Hagyj békét a húrnak. Lesz még egyszer ünnep a világon. Majd, ha elfárad a vész haragja, és a viszály elvérzik a csatákon, akkor húzd meg újra, lelkesedve, isteneknek te ég benne kedve. Akkor vedd fel újra a vonód, és derüljön zordon homlokod, szűd teljék meg az örömborával. Húzd, és... Ne gondolj a világ gondjával.